Május eleji szinte nyári meleg, mikor a természet hatalmas életerővel burjánzik úgy, mintha sose lett volna tél, és nem jönne el a nyári lombégető szárazság. A legszebb arcát mutatva hívja az túrázókat, köztük én is úgy döntöttem, hogy itt az idő bejárni Drótszamáron a Tisza mellékét. Máté kedvelt kiránduló és üdülőhely, a kalandra inkább vágyókat talán ez elriasztja, de mint a videóból is látszik, van bőven felfedezni való és kihívás a területen. A videón ezt járom be egy fotós bringatúrán, Algyőtől Mindszentig, hátva kedden teremtek a tájék fölfedezéséhez. De előtte jöjjön a szokásos intro. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Bioport fölfedező, a hídtól a kompig. Máté vidéke biciklinyerekből. Amennyire szép és hangulatos város Szeged, annyira kevés látnivalóval szolgál a vidéke, a telepített erdőfoltokkal tarkított szántóföldek és a végtelen tanyavilág. Ami felidéz valamit a régi vadon hangulatából, az a Tisza menti ártér világa Mártéi környékén. A folyó mellett annak hullámterében kb. 1500 hektáron terül el az erdő, a töltés kb. 25 km hosszan húzódik a kiinduló pontunktól, az Algyői hídtól Mindszentig, de ennél nagyobb távot fog bejárni, mert a kacskaringós, olykor labirintusszerűen bonyolódó erdei utakra is rátérek. Tehát egy napot rá lehet nyugodtan szállni erre a programra, hanem kettőt. A kiinduló pont az Algyői Tisza híd. Abból is egyből kettő, hiszen egy közúti és egy vasúti híd ível át egymás mellett a folyón. Szerencsére az utóbbira látunk rá, mert jóval érdekesebb és szebb, mint fordítva. Az acélhíd még 1870-ben épült a Nagyváradot Fiuméval összekötő vonal részeként. A visszavonulásuk közben akkurátussal romboló németek 1944-ben felrobbantották, majd legutóbb a Temtrém projekt keretében újították fel. A híd után egyből ráfordulhatunk a töltésre, pontosabban annak tetején húzódó útra. Aki errefele él, annak a töltés számít a hegynek, sokszor tapasztalom, hogy sokan még a bringáról is leszállnak, ha meg kell mászni, annyira extrém kihívásnak számít mindenfajta emelkedő. Az, hogy mikor és kik építették, majd később esik szó, amikor az emlékművüket is útba ejtem. A töltésre időnként egy-egy út visz le a folyó felé. Majd látni fogjuk, hogy lutri ezekkel leereszkedni, mivel nem egyszer a semmibe vezet az út. Dáni helyett tehát Dán töltés mutatja meg az ember haját, már akinek van, de az a lényeg, hogy ezek az utak mindig szolgálnak izgalmakkal. Az első állomásunkat azonban már régebből ismerem, a cél egy régi rakodó kikötője a Tisza kanyarban. A hatalmas betonmonstrumokból kettőt számoltam. A folyószabályozással megélénkülő hajóforgalmat szolgálta ki, a rámpákra tudtak ráállni a lovaskocsikkal, megkönnyítve a hajóra vagy arról való rakodást. A gond az volt, hogy egy nagyon éles kanyarba épült, így nagyon nehezen tudtak a rámpához manőverezni a hajók, és a gyakori áradások miatt is nehezen volt megközelíthető a kikötő. A jelentőségét ugyan elveszette, de a rendkívül masszív építmények megmaradtak, kiváló lehetőséget teremtve mindenféle performance bemutatására. Emellett kiváló fotóspont is. Érdemes tovább haladni az erdei úton, amely végül a Körtvélyesi holtág előtt vezet vissza a töltésre. Itt még jól lehet haladni a földúton, amely előbb az erdőben, majd tisztásokon átvezet. Forgalom alig, nem kifejezetten ismert túróútvonal, élvezhetjük az ártéri magányt. A hullámtér alacsonyabban fekvő részein puhafa ligeterdők alakultak ki fűzzel és nyárral, a magasabban fekvő részeken pedig keményfák, vagyis kocsányos tölgyek, kőrűsek és szilfák nőnek. A Mártéi erdő mai formájában, vagyis a hullámtérben a gátak által keretezve nőve kb. 135 éves, vagyis a folyószabályozással, a folyók kanyaroltainak átvágásával és a töltések építésével egyidős. Viszont a társulás a régmúlt ártéri erdeit idézi, ezért nyilvánították tájvédelmi körzetté 1971-ben.
Számos ritka, fokozottan védett állatfajnak ad otthont és fészkelőhelyet, mint például a rétisas és a fekete gólya. Az összenyomott kifli alakú körtvélyesi holtág és az általa körbeölett táj a legvadonabb, egyben a legnagyobb kihívás jelentő része a túránknak, csak akkor vágjunk bele, ha van elég időnk arra, hogy keregjünk az úttalan utak labirintusában. A leglátogatottabb része a gátőrház magasságában van, közvetlenül a töltés mellett. Festői szépségű pont, a horgászok láthatóan kedvelik, ahogy más halra pályázó élőlények is, akik sokkal szimpatikusabbak náluk, mert csendesebbek és nem szemetelnek. Sikerült is elcsípnem egy vadászó szürkegémet. A szürkegém hatalmas területen él Eurázsiában és Afrikában. Míg az északi populációik vonulnak, Magyarországon át is telelhetnek. A fehér gólyákhoz hasonlóan jól tolerálják az ember közelségét, városi tavakban, folyópartszakaszokon is föltűnhetnek. Cserében ne zaklassuk, már csak azért se, mert védett madár. Miután megcsodáltuk a holták kanyarulatát, jöhet a vadon felfedezése. Készüljünk fel a déjà vu sűrű érzetére, hogy ugyanazon pont mellett többször is elhaladunk, és arra is, hogy időnként egyszer csak eltűnik az út. Egy ilyen zsákutcánál jutottam ki a kifli egyik csücskénél, amely cserébe az érintetlen vadon csodálatával szolgált. Viszont a mézes kalács kunyhókat sikerült elkerülnöm, bár nem lepett volna meg, ha valamiféle ártéri babajagával találkoztam volna. Az a tervem, hogy a Tisza mentén jutok el Mártéba, végül meghiúsult, de legalább a töltéssel visszatekeredtem időben. A következő állomás Márté falva, ahol csak rövid időt tartózkodtam, mert most a természet feltárása volt a cél. Ősi Árpád-kori halásztelepülés, Adriáni néven említette az első írott forrás 1019-ben, nem véletlen, hogy a címerében is szerepel a hal. Amúgy takaros kis falu, lakóinak száma 1200 körül van. Hódmezővásárhely mindössze 10 kilométerre van, de Szegedtől sincs messze, nem véletlen, hogy a festői holták partján üdülő övezet alakult ki. Természetesen strand is van, és hozzá kötődően büfék és egyéb építmények sora. A strandon való fürdés némi tengeri érzetet is kelt, no nem az átlátszó vize, hanem a tengeri sünöket fájdalmasan helyettesítő súlyomtermések miatt. A partja tényleg festői, és nem csak májusban, hanem ősszel is. Ennek bizonyítására őszi fotókat és videókat is belevágok. Ez a móló például egy biztos pont, ha erre járok, mindig elmegyek a végéig. Költő-tők és sécékkel viszont ilyen táj találkozhatunk. Sokat elmond arról, hogy mennyire biztonságban érezhette magát a madárpár, hogy a legnagyobb forgalmú partrészt nézte ki magának fészkelni. Innen indul déli irányba egy tanösvény, amely a legjobban kiépített része a mai túránknak, ennek megfelelően nagy forgalommal az ösvényen. Éppen emiatt gyalogjártam be a nem túl hosszú utat, amely kezdetben az erdőn keresztül húzódik. A körülbelül 3 kilométeres körút 1,5 óra alatt simán bejárható, kisgyerekes családoknak mindenképpen ajánlható móka. Bár babakocsival inkább ne. A leglátványosabb része egy körülbelül 200 méter hosszú cölöpsétán, vagyis pallóút, amelyen egy mocsaras részen tudunk átkelni. Bár még úgy nem láttam, de ha magasabb a Holt-Tisza vízszintje, akkor természetszerűen nem kelhetünk át rajta száraz lábbal. Bár nem nagy különlegesség, de szépségével nagyon illet a tájba egy bütykös hattyú, róla is készül pár fotóm. A bütykös hattyú is védett madár, bár erről a többi vízimadárnak biztos megvan a maga véleménye. Nem lehetnek túl népszerűek a körükben az agresszív költési viselkedésük miatt, vagyis hogy a többi fészkelőt elzavarják. A tanösvény végül kiér a Tisza partjára, ahol zsirif választja el a holtágat a folyótól.
A Mártéi holtágat 1889 és 1892 között alakították ki, amikor levágták a Tisza itteni kanyarulatát. A holtág 4,6 km hosszú, 100 méter széles és körülbelül 2 méter mély lett. A felgyorsuló folyóidővel 2-3 méterrel mélyebbre vágta magát, plusz még rendesen termeli ki belőle a sódert is, így a holtág magasabban, az eredeti vízszintnek megfelelően fekszik, ezért a víz utánpótlását szivattyú biztosítja. A Tisza mellett halad tovább a tanösvény. Az egyik pont különösen szürreális, legalábbis ősszel az volt, ahol ott maradtak a horgászok innen-onnan, talán egy buszból szerzett ülő alkalmatosságai. A táj azonban maradt festő itt is, ahogy a fotók is bizonyítják. Egy madárles mellett is elhaladtunk, sajnos az előtte lévő írtás már kevésbé szép látvány. Az út visszakanyarodik a mezőkön keresztül a falu felé, a nyílt legelő a facsoportokkal szintén kellemes látvánnyal szolgál. Ősszel felettünk húztak el itt a darvak, amely nem ritka látvány olyankor ebben a régióban, hiszen a régi úton közel lévő Fehér-tó a vonuló darvak egyik legjelentősebb gyülekezőhelye, ahol akár 30-50 ezer darú is összegyűlhet. Márté strandjától északra is van egy tanösvény, ezért úgy döntöttem, azon keresztül haladok tovább Mindszenty irányába. Úgy tapasztaltam, hogy az út elhanyagolt, csak horgászok járnak rajta, hozzám hasonló elvetemülteken kívül. A tanösvényhez tartozó eszközök megrongálódtak, itt-ott pedig visszatért a költőjesi szakaszra jellemző vadon. A holtág mellett haladva azonban folyamatosan gyönyörködhettem a víz látványában, itt-ott meg is álltam fotózni, mint ennél a csónakikötőnél. Sajnos a holtágat elhagyva nem találtam utat, amely a Tisza mentén vezetett volna Mindszentre. Ha volt, akkor nagyon elrejtették. Visszatértem hát a töltésre, pontosabban azon is túlra, egy bicikliútra, hogy egy emlékművet is újba ejthessek. Az pedig nem volt más, mint a kubikusok emlékműve, amellyel azoknak a földmunkásoknak állítottak emléket, akik azt az irdatlan munkát elvégezték a folyószabályozás során, amely révén töltések és gátak emelkedtek a terület védelmében. A munkálatok során 150-160 millió köbméter földet mozgattak meg kézi erővel, másfélszer többet, mint a Szuezi csatorna kiásásakor. De ezt nyilván nem alföldi kubikusok végezték. Ez megváltoztatta a régió klimatikus viszonyait is. Hiába nyertünk több szántóföldet, ha azok vízhiányba szenvednek. Emellett a felgyorsult, több vizet szállító folyó mentén az árvizek is veszélyesebbé váltak, ha szakadt a gát. Egy újabb madár mellett haladok el, egy fehér gólya repül el mellettem, pontosabban alattam a töltés lábánál. A fehér gólya fokozottan védett madár hazánkban, egyben mitikus madarunk is, közel szárnyalva a magyar népilekhez. Annak köszönheti a kiemelt helyét a szívünkben, hogy már korán kibékült az ember terjeszkedésével, sőt, hasznot is húz belőlünk, hiszen a településeken fészkelve nagyobb védelmet élvezhet a ragadozóktól, és a mezőgazdasági területeken pedig bőven jut neki zsákmány is. Szemben a fekete gólyával, amely tőlünk rejtve igyekszik az életét élni. A következő állomás Mindszenty. 6000 lakosával nagyobb, mint Márté, és mint címere is mutatja, szintén halászatban jeleskedett a népessége a története folyamán. Az pedig hosszú volt, már az ókorban is lakott volt a település, és bár többször elpusztult, mindig újra és újra települt. Talán az újjászületésben való hitet fejezi ki, hogy a nevét végül a Mindenszenteknek ajánlott templomáról kapta. A városka rendezett, Mártéhoz hasonlóan takaros, ahogy az utcaképeim is bizonyítják. A régi épületek mellett egy tekintélyes polgármesteri hivatal áll az főutcán. Messze pedig a régi falusi jellegű házak és kis utcák talán még tetszetősebbek. A Kompnál értem el a Tiszát. Legközelebb 25-30 kilométerre található híd mind északi, mind déli irányban, vagyis elég messze kellene kerülni az átjutáshoz. A rév első említése 1515-ből származik, vagyis bő 500 éve számít fontos átkelőhelynek Mindszenty. A Komp után a töltésen délre haladva érjük el a strandot.
Mindszen strandja az egyik legszebb a Tiszán, némi költői túlzása Rivierának is lehetne nevezni a meredek homokos partja után. Jó, ez azért erős túlzás volt. De azért jókat lehet itt fürödni nyáron, erre még a Tisza is jóval tisztább, mint Szeged magasságában a Maros torkolatát követően. Ez a Tiszaparti utunk végállomása. Mielőtt a töltésen visszaindulnánk Algyőre, érdemes megpihenni a parton. És jöhet az értékelés is. Kihívás 6. Hangulat 7. Látvány 7. Természet 8. Kultúra 6. Bónusz, a madárvilág 8. A végpontszám így 7. Ha tetszett a videó, akkor kövesd a felfedezéseimet. A közelben például Csográdon is jártunk. Ha viszont a látók érdekelnek jobban, az is van bőven a Talsólyban, illetve a csatornán, csak kövesd.